Negyedik nap reggel. Az időjárás gyönyörű, tegnap este volt egy kis eső, hál' Istennek az időjárás mögje volt. A mai terv, Kotor, az körülbelül 250 km, ebbe benne lesz egy kis Tarakanyon megnézése. Kotorba talán egy kis motorozás, hogyha sikerül, gyerünk Kotorba. Ha valaki szereti korán reggel a kismacska nyírvogást, ezen a szálon még azt is lehet találni, mert van belőlük vagy 6-7 darab. Elhagytuk a szállót, úgyhogy irány Kotor, egy gyors tankolás és utána Tarakanyon, első körön. Az út, amin haladunk, az R4-es a Tarakanyon fele. Hát, ha innen lesz kilátás. Aha. Na ez... Hú! Most mondja Maca, ezért jó indulni reggel, hogy ilyeneket lássunk. De gyönyörű. Akkora életben. Leértünk a párába, amit az elég föntről láttunk. Megérkeztünk a Tarakanyonhoz. Az ominózus híd. Kis szobor. Benézzünk, hogy mi újság van itt. A látvány nagyon jó. Az igazság az, hogy úgy volt, hogy csúszunk, de most úgy döntöttünk, hogy kiadjuk, mert a felső pontja tiszta párában az egész, úgyhogy a nagy kilátásnál volna. Itt ezen az alsó részén látszik a kötél oda, ami megy le, oda a kis bódéba. Tarakanyon hídja. Eszméletlen jó egyébként, gyönyörű a látvány. Attól függetlenül, hogy párába vagyunk, azért ez odaverős. Kilátópont, szintén Tarakanyon. Zöld színű szinte a patak, nagyon jól néz ki. Megálltunk egy kilátóponton, többiek ott ülnek. A lényeg az, hogy mennyi volt? 3 euró volt egy ilyen kis doboza. Meg vettünk egy ilyen málnát, az szintén 3 euró volt, de tök jó íze van, úgyhogy fölfrissülés. Az út, amin jövünk, az még mindig az R4-es. És még mindig a Tarakanyonban vagyunk. Viszont aki raftingolni akar, a lépten nyomon ilyen raftingos táblák vannak kirakva, úgyhogy biztos, hogy itt nagy üzembe csinálják ezt a bulit. Letértünk a főútról. Hoppá, ez fizetős. Na, majd mindjárt kiderül. Akkor nézzük a Biográdska Nemzeti Parkot. Köszi, már öttünk ilyet, kislány. A belépő az 4 euró volt per fő, nem motorra van, hanem személyre. Tábla jelzése szerint 1600 méteren vagyunk most a park területén. Egy gyönyörű, szép kis erdős, jó minőségű úton. És lenyűgöző a táj is az erdő. Szintén itt vagyunk egy tónál, de igazából fogalmunk sincs, hogy mi a neve. Ez már úgy látom rendszeres, hogy valahol vagyunk, de nem tudom, hogy hol, de ki fogjuk írni. Nézzük ezt a tavat. Nem tudjuk, hogy hol vagyunk, de kurva jól néz ki. Kis pallon gyorsan becsalunk. Sajnos
Sajnos erődrón fölvételt nem bírok készíteni, mert a bácsi azt mondta, hogy nem szabad. Viszont attól függetlenül szerintem így is jól néz ki. De milyen tiszta a víz? Ott a nagy pióca. Lehet látni a videón? Nem biztos. Kezőbe jöttünk a Nemzeti Parkba. A GPS nekem letervezte, hogy a tótól tudunk tovább menni. Na ez átbaszott. Nem kicsit, nagyon. Ott gyalogos szerrel lehet tovább menni. Ez gyalogtúra útvonalak vannak innen a Nemzeti Park területén. Úgyhogy kapuhoz vissza. Módosítás útirányilag. De hát ez van, úgyhogy tudjátok, hogy ha följöttök ide a tóhoz, így viszont ez a tó már nem biztos, hogy éri a 4 eurót per fő, azt tudom mondani. Ha valaki szeretné nézni, meg nem csúnya látvány, drónozni se bírtam. Kicsit ez drága volt szerintem. Volt itt az A1-es autópálya, egy olyan durván 40 km, majd beírom ide, hogy körülbelül ez mennyibe került, mert nem néztem kártyába, fizettem, csippantottam, nem is néztem. De baszott jó volt, mert forgalom nulla rajta, úgyhogy tökéletes volt. Ebbe az időben haladás szempontjából nagyon jó. 100 km-re vagyunk Kotortól, 97-re pontosabban. És a motor hőmérő 34 fokot mutat, úgyhogy szépen megmelegedett az időjárásunk. Ha lehetne még levetni magunkról valamit, biztos, hogy levetnénk, de nem lehet sajnos. Podgoricán vagyunk, itt egy abira nagyon figyelni kell a forgalom, én úgy látom, ezek mennek, mint a birkák itt ebbe a nagyvárosba. Biztos szokni kell a dolgot, aztán nem lehet abba a baj. Szobor a körforgalom közepén. És a túra az nem túra eső nélkül, úgyhogy picit a jó melegbe gyakoroljuk az esővel fölvételit. Megérkeztünk a tengerpartra, most már irány Kotor 30 km, a látvány az ilyen. Oda van rakva a panoráma. Ki volt rakva itt is a panoráma út? Na ez panoráma, igen. Ez jó. De menő ez a kis sziget itt. Nézd már. 9 km a szállásunk, viszont ez az út, ez borzalmas, forgalmas, ez az M2-es. Ez Budvától Kotor fele, ahogy jöttünk. Haladhatatlan, azt lehet mondani, ilyen 50-60-as átlag tempóval. Nagy forróságban 30-32 fok van. Nem túl kellemes, azt mondhatom, de már most mindjárt szállón vagyunk. Elképesztő az a tömeg, ami ilyenkor itt van. Itt tényleg vagy nagyon tavasszal, vagy ősszel érdemes, mikor nincs turista szezon, mert kriminális. Én megfogadtam most egyébként, az előbb mondta páromnak, hogy én nyári szezonban, sőt, én nem kívánkozok, és soha többet nem jövök erre a tengerpartra. Se Kotor, se Montenegró, se a Horvátország. Kriminális. Az előbb olyan 3-4-5 km hosszan bent a városba, csak szabályt hágtunk, semmi mást. Tömegnyomor a két autó közt a nagy dobozzal, ez nekem nem gyűn be, ennyi. Megérkeztünk a szállásunkra, bejövünk az ajtón. Egy hálószoba, fürdőszoba, Imi szintén bent van, úgyhogy nem megyünk be megmutatni.
egy hálószoba. A kulporát ne nézzétek, mert most érkeztünk meg, mint a motorosok szokták általában, széthajgáltunk egy pillanat alatt mindent. Egy nappali, csodálatos klíma, amit bekapcsoltunk, pozitív, és az egész 64 euró, egy éjszakára 4 főnek. Teraszra kiérve, viszont a panoráma szerintem. Rossz a panoráma? Na most ne ezt nézzétek itt a tetőt, mert azt is felújítják, hanem ami mögötte van. Ez jól néz ki. Naplemente Kotor. Köszönöm szépen, srácok, hogy megnéztétek ezt a videómat is. Ha tetszett és még nem tetted meg, kérlek iratkozz fel a csatornára, vagy akár lájkolhatod is. Az 5. nappal aztán hamarosan következök. Szevasztok!